Sziasztok! Sziasztok, én Csilla vagyok a Plain Hungarian-től, Én pedig Viki, a Hungarian Minutes with Vic-től. és most újra itt vagyunk Budapesten, ahol arról fogjuk kérdezni az embereket, hogy mi a kedvenc magyar szavuk, Vagy mi a legszebb magyar szavuk, vagy esetleg van-e olyan szó, amit ők nagyon viccesnek találnak, és megkérdeztük tőlük azt is, hogy milyen szavakat mondanak, hogyha nem akarnak nagyon csúnya szavakat mondani, esetleg kisgyerek van a környezetükben. Mik azok a helyettesítő csúnya szavak? Tartsatok velünk, és iratkozzatok fel a csatornára. Szia, mi a kedvenc magyar szavad? Nekem a kedvenc magyar szavam a palincs, ugye, ami Dél-Alföldön a libikókát jelenti. Igen, tőled pedig azt szeretném kérdezni, hogy milyen szavakat használhatunk káromkodások helyett? Nekem a kedvencem ez a kutyafüle szalámi. Az énektanárom mondta nekem általános iskolában mindig a csúnya szavak helyett. És szeretted az énektanárod? Emiatt igen, vicces volt, amikor ezt üvöltette a tanórán. Ezt el tudom képzelni. Van neked kedvenc szavad? De a köztéri lámpa. Köztéri lámpa. Miért tetszik a hangzása, a jelentése? Ugye a külföldi nyelvekben nem nagyon használunk ilyen apostrófokat vagy pontokat ugye a betűk fölött. Ez jól megvan áldva. Mindenféle extrém kiegészítővel, ha tudom így mondani, szóval emiatt szeretem ezt a szót. Ismertek külföldieket? Persze. És tanítottatok nekik szavakat? Igen. És milyen szavakat, ha kérdezhetem? Káromkodásokat tanítottunk nekik jellemzően, valamint hát az alapszavakat köszönöm, szia, szervusz, viszlát, a legalapabb szavakat igazából, meg egy-két ételnek a nevét, amit nagyon-nagyon szeretem. Pörkölt, Pörkölt, lángos, húsleves, palacsinta. paprikás. Ezt nagyon szeretik, igen. Esetleg megnevezel néhány káromkodást, amit szerinted a külföldieknek tudni kell? Hát, az meg szerintem kötelező, kurva is ugye elég gyakran használt. Ebből már szerintem meg lehet élni Magyarországon nagyjából, utána ezt már lehet ciprázni, de ez a kettő alapon szerintem. Te hozzáadnál még valamit ehhez a listához? Talán az anyád, amit még amúgy kötelező jelleggel tudni kell itthon. Ezt el tudod esetleg mondani a nézőknek, hogy az anyád az miért csúnya szó? Hát mivel a másik anyukáját szídjuk vele, és ez eléggé egy olyan dolog, amit nem szoktak az emberek más nyelven, más hagyományokban megtenni a másikkal. Igen, meg szerintem ebben az is benne van, hogy az anya általában egy kedves személy, és hogyha őt bántjuk, akkor az rosszabbul esik, mintha én kapnék mondjuk bántást. Így van, igen. És azért igen, az erősebb. És Így van, meg igen. egymásnak az apját se szoktuk szívni, tehát olyat még soha hallottam, hogy apád. Igen, olyan nincs, hogy apád, igen, csak Igen. anyád van, igen. Igen. Így van. Még egy kérdés eszembe jutott, hogy van szerintetek, vagy mik azok a szavak, amiket a legnehezebb a külföldieknek kiejteni, megtanulni? Szerintem minden szó, amiben gyö betű van, a legtöbb külföldi nem tud gyö betűt mondani, tehát általában ezzel nagyon hadilábon áll, vagy ami egy tyé betű van benne. A tyé se egy olyan hang, amivel a legtöbb nyelve benne lenne, úgyhogy szerintem ezek minden ilyen szó, ami ezt tartalmaz, ezt a kettő betűt. Igen. Valami más, amit még hozzátennétek? Azt számomra is egyetértek teljesen a barátommal. Ki meg a G azt, meg a J talán, A J, igen. G. Aha. vagy a Z. Talán még Igen. az, amit nem lehet máshol hallani. Talán a szláv nyelvekben azért ez még előfordul a Z betű, de vagy a C betű is. Csöbetű Attól inkább. Igen, de még főleg, hogyha a nyugat-európaiaknál ez nem jellemző. Úgyhogy őnáluk ez sokkal nehezebb. Nagyon szépen köszönöm, tök jókat mondtatok. Szóval azt szeretném kérdezni, hogy mi az ön kedvenc magyar szava? Hát talán az édesanya. Édesanya. És miért? Hát mert az a legszebb. A jelentése miatt? A jelentése miatt, és egyáltalán azt hiszem, hogy más nyelvben ez elő se fordul. Egyébként Ilyen igen. összetételben. Az, hogy az édes szó benne van, Igen. ez még így külön kiemeli a szó szépségét. Hogyne. Igen. Van esetleg olyan szó, amit ön nagyon csúnyának talál, vagy ami nem tetszik? Van különösen manapság. A káromkodásokra gondol? káromkodásokra gondolok, igen, a nagyon csúnya beszédre, a csúnya kötőszavakra, amik sajnos, hát tényleg nem a
publikumnak valók, illetve nem valók kultúrkörnyezetben. És hogy látja, kik használják ezeket a szavakat? Hát Milyen generáció? teljesen változó. Fiataltól idősekig, Nem vegyesen? tudok általánosítani, és nem akarok előítéletes lenni, mert vannak nagyon szépen rendesen beszélő gyerekek is, de sajnos a közbeszéd, nem csak a közbeszéd, hanem azon belül a szavaknak a használata és a csúnya szavaknak a használata nagyon elterjedt. Akkor ön nem használ ilyen szavakat? De használok. Igen? Amikor nagyon dühös vagyok, akkor előjön a passzív szókincsemből a legcsúnyább is. Eltanuljuk egymástól, amiért sokat Hát tőlem halljuk. nem muszáj eltanulni, mert nyilvánvalóan az ember olyan helyen és olyan szituációban van, az talán egy ritka dolog, de előfordulhat, hogy az indulatok előhoznak ilyen szavakat. Igen. Vannak olyan szavak, amiket a csúnya szavak helyettesítésére használunk, ha például a gyerekek előtt vagyunk. Hát igen. Tud ilyen példákat mondani? Hát, ne használjunk a gyerekek előtt csúnya szavakat lehetőleg. Arra gondolok, hogy amikor nem egy csúnya szót mondunk, hanem inkább azt, hogy a kutyafáját. Hát az mondjuk nem annyira csúnya. Igen, ilyen szavakra gondolok, amik így helyettesítőként igen. működnek. Hogy az iskoláját, bár Az hát iskoláját. az iskola nem olyan csúnya. Igen. Talán egy-két gyereknek igen, vagy nem tudom, hogy... Hát a fene az már egy kicsit durvább, hogy a igen. fene egye meg, Igen. vagy hát nem több most nem jut eszembe, de biztos, hogy van. Nekem még az jutott eszembe, amikor azt mondjuk, hogy a teringettét. A teringettét, az egy régi szép szó. Igen. Igen, de nem tudjuk, hogy én most per pillanat nem tudom, hogy mit jelent. Mit jelenthet vajon etimológiai szempontból? Teringette. Meg fogom nézni az Én is interneten. megfogom. Milyen Mert könyvet használjuk olvas? Hát már most csak egy ilyen hülyeséget. A Van nálam belénk 3. égett múlt. Van nálam 3 könyv, hogy attól függően, hogy éppen milyen hangulatom van. Egyszerre párhuzamosan olvas 3 könyvet? Igen, ha nem tetszik, akkor leteszem, előveszem a másikat. Van egy olasz könyv nálam is, és van még egy, nem is tudom, hogy mit hoztam el. Ezek szépirodalmi művek, Igen. tehát Igen. nem ismeretterjesztő, hanem inkább regény. Hát most ehhez van kedvem. Ismeretterjesztés van az interneten bőven. És az interneten szokott és az ilyesmit? újság meg elég drága. Úgyhogy régen élet és tudomány, meg hasonló ilyen tudományos folyóiratok jártak, de ma már egy újság tényleg több 100 forint, úgyhogy de hát van az internet, ott mindent meg lehet nézni gyakorlatilag. Na, az első kérdésem az lenne, hogy ön magyar tanár volt, és mesélne el nekünk arról, hogy mi volt a legszebb a magyar tanításban. Egészen pontosan magyar, orosz, angol szakos tanár vagyok. Wow. A magyart különösen szerettem tanítani, hiszen középiskolában tanítottam, és ez az a korosztály, amelyik leginkább fogékony ezekre a dolgokra, az irodalomra és a közhiedelemmel ellentétben, hogy a mai fiatalok nem olvasnak, ez nem igaz, mert nagyon szívesen, pedig sokszor olyan, vagy több olyan iskolában is tanítottam, amelyik nem kifejezett, tehát nem gimnázium volt, hanem szakközépiskola, tehát valamilyen szakmára, mondjuk közgazdaságtanra készültek, sokan mentek egyetemre tőlünk, de tanítottam vegyipari szakközépiskolában is, és nagyon sok jó tanítványom volt, akik nagyon szerették az irodalmat, szerettek olvasni, és a magyar azért is nagyon jó, mint tantárgy ezt tanítani, mert ebben a fogékony időszakban, amikor 14 évesen oda jönnek a középiskolába, és 18 kisgyerekként szinte, és 18 évesen felnőttként, érettségizett felnőttként távoznak, ilyenkor lehet a legjobban hatni rájuk. És nagyon érdekes ez a folyamat, hogy lesz a kisgyerekből, hogy válik komoly felnőtt, és az ember visszacsatolást kap arról, hogy neki milyen munkája van ebben. De ugyanígy szerettem az idegen nyelveket is tanítani.
hiszen itt is számtalan olyan kérdés vetődött fel, tehát nem csak szókincset tanítottunk, meg nyelvtant, hanem számtalan olyan témáról lehetett beszélgetni, ami nem csak hogy divatos, hanem nagyon fontos kérdése napjainknak is, és ami érdekelte is a fiatalokat. És nem hiányzik a tanítás? A tanítás hiányzik egyébként, de hát tudomásul kell venni, hogy különböző életszakaszok vannak. Nem búcsúztam el tőle véglegesen, mert egyrészt van lehetőségem különböző nyelviskolákban, vagy tanfolyamokon, egyéb helyeken tanítani, másrészt pedig van 4 unokám, akik közül a legnagyobbik már 14 éves lesz éppen holnap után, és országos második lett magyar nyelvből éppen vagy 2 héttel ezelőtt. Gratulálunk! Köszönöm szépen! És a többi is nagyon érdeklődik a nyelvek iránt is, tehát a családon belül is megvan ez a lehetőségem, hogyha akarok, akkor tudok velük foglalkozni. És utolsó kérdésképpen, van kedvenc magyar szava? Hát természetesen az édesanyja, meg a szülőföld, vagy szülőfalu, de ha mondjuk vicceset szeretne kérdezni, akkor még úgy a 2000-es évek elején még kuriózum volt az, hogy a mi iskolánkban volt amerikai tanár, hogy legyen anyanyelvi tanárunk, ugye, aki angolul tudja a tanulókat tanítani, és például ilyeneket, hogy kürümpürkült, ez például az osztályom nagy szeretettel és nagyon szívesen mondogattatta ezzel a Paul nevezetű tanárunkkal. És elmondja, hogy magyarul ezt, hogy mondjuk? Hát körömpörkölt. Bizony, igen. Úgyhogy hát ennyit tudok erről. Köszönjük szépen! Én is köszönöm a riportot, és további sok sikert kívánok Önöknek. Köszönjük! Viszlát! Reméljük tetszett a videó, tartsatok velünk legközelebb is. És írjátok meg kommentben, hogy nektek mi a kedvenc magyar szavatok. Sziasztok! Sziasztok!